Sziasztok, Laci vagyok, a Tech2-t nézitek, és ebben a videóban egy rendhagyó témáról lesz szó, ugyanis itt most nem lesz okostelefon vagy kütyű bemutató, bár valamilyen értelemben lesz kütyükről szó, de ezt majd meglátjátok. Ebben a videóban én az oldalról szeretnék nektek kicsit beszélni, és szeretném tisztázni azt a helyzetet, ami most van a Tech2-nél, ugyanis jelenleg az a helyzet, hogy kettő Tech2 csatornát láttok a YouTube-on. Az egyik ugye, amin Gál Balázs csinálja a tartalmakat, a másik pedig az, amiken én csinálom a tartalmakat. Ezt elmagyarázom, hogy ez miért van, de előtte egy kis háttérsztori, hogy eddig ugye az oldalon Kovács Ádám és Gál Balázs gyártotta leginkább a tartalmakat. Ádám inkább a szöveges tartalmakért volt felelős, Balázs pedig a videósokért, bár azért Ádám is elég sok videót csinált. És Ádám talált egy új munkahelyet, és ezért nem volt ideje az oldalra való cikkgyártás. Ezért is történt az, hogy nem voltak tartalmak, és ezért is láttuk, hogy jeleztétek, hogy mi a helyzet a Tech2-ben, miért nincsenek tartalmak. Nos, ezért ugyanis Ádám új munkát talált, és nem volt egyszerűen ideje az oldallal foglalkozni. Viszont Balázs továbbra is gyártotta a videókat, és Balázs víziója, hogy a videózásban van a jövő, és amilyen szinten igaza van, de ezért nem voltak szöveges tartalmak, és ezért voltak csak videók a YouTube-ban, YouTube csatornán, mert ugye Balázs folyamatosan csinálta a videókat. És júniusban történt egy csapatváltás, ugyanis én és a csapatom vettük át a Tech2-nek hát lényegében az irányítását, illetve a cikkgyártást is, ugyanis nekünk korábban volt egy oldalunk, ez a techbook.hu, nem tudom, hogy hallottatok-e róla, de nem is lényeges, ugyanis ez az oldal most már a Tech2-re visz át. Szóval lényegében júniustól én és a csapaton vettük át az oldalnak a vezetését és a cikkeknek a gyártását, illetve a videógyártást is. Viszont ezért van az, hogy kettő csatorna van a YouTube-on, ugyanis van a régi Tech2 csatorna, amit továbbra is Gál Balázs visz, még Tech2 néven, de ez hamarosan változni fog. Ugyanis, hogy ne legyen két csatorna, Balázs tovább viszi más néven, ez techvideo.hu vagy techvideo lesz, viszont ez egy átmeneti időszak, amíg még most kettő csatorna van, ugyanis még nem áll készen az oldal, Balázs oldala ahhoz, hogy élesedjen, tehát még ezért van kettő csatorna a YouTube-on, Tech2 néven. És ugye van az új csatorna, amin az én arcomat láthatjátok, illetve az én tartalmaimat, ez ugye a tech2.hu. Ugye hamarosan már csak ez a csatorna marad, így aki továbbra is szeretné követni Balázsnak a videóit, illetve szeretné megnézni a régi Tech2-s tartalmakat YouTube-on, az továbbra is megteheti, hogyha feliratkozik Balázs csatornájára, illetve hogyha szeretnétek látni az új Tech2-s tartalmakat, amiket én és a csapatom gyártunk, akkor iratkozzatok fel erre a csatornára, ugyanis a Tech2 néven már csak ez a csatorna fog működni. És ezzel kapcsolatban szeretnék egy közvéleménykutatást eszközölni. Egy nyereményjátékkal egybekötött közvéleménykutatást, ez fontos megjegyeznem. Ugyanis ugye június óta eltelt már egy kis idő, és megszoktatok már egy bizonyos szintet, amit Balázs és Ádám képviselt, és ehhez szeretnénk alkalmazkodni, illetve szeretnénk jobbá is tenni, hogyha lehet. Ugyanis ezt a szintet mi nem tudjuk, hogy mi volt az, mi az, amit megszoktatok, mik azok a tartalmak, amiket szerettek. Ezért lenne egy közvéleménykutatás, aminek a linkjét megtaláljátok a videó leírásában. Ez egy űrlap, amiben lesz pár alapadat, hogy mi a neved, mi az e-mail címed, illetve lesz egy nagyobb szöveges rész, ahova szeretnélek megkérni titeket, hogy értékeljétek az oldalt, illetve a június óta történt dolgokat, illetve az azóta megjelent cikkeket, hogy mennyire tartjátok ezeket jónak, mik azok a cikkek, amiket szeretnétek látni, mik azok a tartalmak, amikből többet szeretnétek látni, mi az, amiből esetleg kevesebbet is, mi az, amit szerintetek máshogy kéne csinálnunk, hogy jobb legyen az oldal, ugyanis belületek vagyunk mi is, azért csináljuk ezt az egész oldalt, hogy minél több terméket tudjunk nektek bemutatni, és minél átfogóbban láthassátok az egész dolgot. Viszont ahhoz, hogy jók legyünk mi is, szükség van a visszajelzésetekre, hogy mit csináljunk másként,
mi az, amit esetleg rosszul csinálunk, és ezért nagyon fontos, hogy visszajelezzetek ennek a kis szöveges résznek a kitöltésével. És nagyon fontos, hogy a nyeremi játékban való részvitelhez nem kell ajnározni, nem kell dicsérni. Itt konkrétan arra vagyok kíváncsi, hogy mi az őszinte véleményetek az oldallal kapcsolatban. Nem feltétele, hogy szépet írjatok a nyeremi játékban való részvételhez, tényleg az őszinte véleményetekre vagyunk kíváncsiak. Úgyhogy, ha már nyereményjátékról van szó, akkor mondom, hogy mit lehet nyerni. Az egyik termék, az egy AKG Y40-es fejhallgató. Ez az egyik. A másik pedig, már egy kicsit izgalmasabb, ez egy Alcatel Idol 4 okostelefon, kártyafüggetlen okostelefon, az Alcatel felajánlásával, úgyhogy köszönjük nekik, hogy felajánlották ezt a játékra. Úgyhogy, a feltétele, hogy részt vegyetek ebben a nyereményjátékban, az a videó leírásában megtalálható Google űrlap kitöltése, hogy a nevedet kell megadnod, az e-mail címedet, fontos, hogy valós adatot adjatok meg, hiszen ezen fogunk titeket majd értesíteni, hogyha megnyeritek. És lesz majd az ugye a szövegdobozos rész, ahova a véleményetekre vagyunk kíváncsiak, hogy mit szeretnétek másként, esetleg, hogy mi az, amit jól csinálunk, mi az, amit rosszul. Úgyhogy lényegében erről lenne most szó, tehát ezt a két terméket, ezt az AKG Y40-es fejhallgatót és Alcatel Idol 4 okostelefont fogom nektek kisorsolni, és a feltétel a Google űrlap kitöltése, illetve az sem hátrány, hogyha követtek minket Facebookon, Instagramon, illetve YouTube-on. Tehát, hogyha feliratkoztok és lájkoltok minket, az sem hátrány, de a legeslegfontosabb az űrlapnak a kitöltése. Minden információt megtaláltok a videó leírásában. Ha kérdésetek van, nyugodtan tegyétek fel kommentben. A nyereményjáték december 10-ig fog tartani, így, hogyha ezt esetleg megnyeritek, akkor tökéletes karácsonyi ajándék is lehet ezekből a termékekből. Úgyhogy én ebben a videóban ezt szerettem volna veletek közölni, hogy most erről lesz szó, ez a helyzet, és remélem, hogy tisztáztam mindenféle tévhitet. Ha esetleg mégsem, akkor nyugodtan kérdezzetek a komment szekcióban, természetesen válaszolni fogok rá. Ha pedig privátban szeretnétek kérdezni, akkor nyugodtan írjatok az infókat tech2.hu-ra, ezt is megtaláljátok a leírásban. Én ebben a videóban ennyit szerettem volna nektek mesélni, beszélni. Ha tetszett, iratkozzatok fel és lájkoljátok, ha nem, dislike, és tényleg kérdés esetén tegyétek fel kommentben. Én Laci voltam, köszi, hogy megnéztétek, ne felejtsétek el kitölteni az űrlapot. Sziasztok!